Szeretettel köszöntök mindenkit, akkor ez a Cyber Security Podcast második része. Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Cyber Security a termék szintjén. Mit érdemes tudnunk erről? Talán első gondolatként azt emelném ki, hogy itt két angol szót kell nagyon a fejünkbe vésni, amire ráadásul mi magyarok egy szót szoktunk használni, ez a safety meg a security. Ugye a safety-t is, meg a security-t is biztonságként szoktuk fordítani, de a kettő azért nagyon különbözik az angol nyelvben. Ugye a safety alatt általában valamilyen fizikai biztonsági történetet értünk, míg a security az pedig jobban köthető az információbiztonság témaköréhez. Most ez miért érdekes egy autóipari termék vonatkozásában? Könnyű ugye azt belátni, hogyha van egy, és most nagyon magyarosan fogom magamat kifejezni, ha van egy security issue, akkor abból nagyon hamar safety issue lehet. Ez a lényege a történetnek. Ugye egy nagyon egyszerű példát mondjak rá, ha behatol egy külső fél az autó számítógépébe, számítógépes rendszerébe vagy rendszereibe, akkor ott tud olyan galibát okozni, amiből utána ugye egy safety probléma lesz, mert nekivezeti mondjuk egy villanyoszlopnak az autót, vagy bármilyen egyéb forgatókönyv elképzelhető. Ugye ez elég csak néhány mozifilmet megnézni manapság, hogy az ember ötleteket kapjon, hogy mi mindent lehet előidézni egy ilyen security issue-ból kiindulva a safety irányába. És akkor milyen kockázatok vannak? Mik ezek a jellemző kockázatok? Ugye egyről beszéltünk már akkor? Részben beszéltünk. Én azt gondolom, hogy 4 nagy témakör van, amit érdemes itt kockázat oldalról a termékek vonatkozásában megbeszélnünk. Az egyik az, hogy látványosan megnövekedett a támadási felület, hogy ez mit értünk alatta, mindjárt bővebben megbeszéljük. Van lehetőség a kritikus rendszerek manipulálására, ezt is már részben érintettem. Ugyanakkor egy rendkívül erőteljes szabályozási rendszer van a megfelelőség tekintetében, és a negyedik nagy sorscsapás autóipari beszállítóként az a rendkívül hosszú életciklus, ami egy autóipari termékhez tartozik, és ugye ehhez az életciklushoz, a teljes életciklusban kell tudnom biztosítani a security-t, hogy utána safety issue ne legyen a történetből. Első, támadási felület, azt mondtad, kicsit kiebb fejted. Ugye ez egy nagyon banális mondat, ha azt mondom, hogy az autó ugye manapság már úgy néz ki, hogy egy nagyon bonyolult guruló számítógép. Tényleg nagyon bonyolult és tényleg nagyon guruló. Azt kell tudnunk, hogy annyiféle elektronika és annyiféle applikáció, és ezeknek az applikációknak a kapcsolatai jellemzik a mai autót, hogy nem nehéz elképzelni azt, hogy igen, jelentősek a támadási felületek. Ugye itt elég arról a népszerű dologról beszélnünk, amit úgy hívunk, hogy vehicle to everything, azaz amikor a jármű mindennel is kapcsolatban van. Ugye over the air, hogy megint egy magyaros kifejezést használjak, történik a szoftver frissítés, és hát tele van maga a jármű különböző vezeték nélküli egyéb kapcsolatokkal, Bluetooth-szal, Wi-Fi-vel, 5G-vel és minden egyéb csodával. Talán nem kell nagyon mondanom, hogy az összes ilyen kapcsolódási mód, lehetőség, forma és protokoll, ez mind-mind támadható, és ha támadható, akkor támadják is. Tehát emiatt mondom azt, hogy ha nem is négyzetesen, hanem exponenciálisan megnőtt az a támadási felület, ami egy autó esetében értelmezhető. És akkor rögtön át is lehet kötni, hogy ugye a kritikus rendszerek vannak, amelyeket lehet manipulálni, akkor ezek szerint így. Hát igen, nyilvánvalóan lehet, ráadásul egészen trükkös módon lehet ezt megoldani. Ugye a gyárak esetében már hozzászoktunk ahhoz, hogy egész ártatlannak tűnő dolgokra, például egy napelemrendszer,
aminek jellemzően a védelme nem szokott túl erős lenni. Gyakran előfordul, hogy a napelemrendszeren keresztül, mivel az össze van valamilyen módon kapcsolva az IT-val, meg az OT-val is, hogy úgy lehet nagy galibát okozni egy gyártócégnél, hogy a napelemrendszeren keresztül mennek be. Na most az autóiparban ez egy komoly sztori? Ez létező sztori, így van. Ráadásul ugye egy bizonyos gyártói körhöz tartoznak ezek a napelemrendszerek, amelyek amúgy sem híresek a biztonságukról, úgyhogy már találkoztunk ilyennel, hogy napelemrendszeren keresztül, illetve annak a vezérlésén keresztül sétáltak be a gyári rendszerekbe. Most az autó is kínál egy hasonló analógiát, ugye ott van az infotainment, tehát a szórakoztató csomagja, fogalmazzunk így az autónak, és hát ilyen jellegű támadásokkal is lehet találkozni, ahol az infotainmenten keresztül jutnak el vezetésbiztonsági rendszerekbe, és azért azt gondoljuk bele, hogy a Sláger Rádió helyett egy fake bekapcsolást vagy aktiválást hozó jel, az egy kicsit komolyabb következményekkel jár, mint egy rossz slágernek a meghallgatás. Tekerjük a csatornát, igen. Közvetlen életveszélyt lehet vele okozni. Igen, tehát nem akarjuk elviccelni, persze. Egyébként sajnos tele van szerintem a net ilyenekkel, hogy tudnak behaladni bizonyos automárkáknak az autóihoz, és hogy átvenni az, vagy legalábbis olyan... Szigorúan tilos bármiféle reklámot kifejtenünk. Nem, ezért mondom, igen, ezért a bizonyos automárka. Megfelelőség, ugye mondtad, hogy megfelelőség a szigorú szabályzóknak. Mivel ilyen nagy a kitettsége a járműveknek, és ugye megbeszéltük ezt a security safety vonalát is a dolognak, talán nem meglepő, hogy nagyon erőteljes szabályozási környezet alakult ki a termékbiztonság vonatkozásában. Itt ugye két dolgot emelnék ki. Egyrészt van ez a United Nations Economic Commission for Europe, a UNECE, így fogom becézni. Nekik van két olyan előírásuk, vagy előírás csomagjuk, az R155-ös, illetve az R156-os, amiről azt érdemes tudni, hogy amikor valaki egy új autót szeretne globális piacra bedobni, vagy általában piacra hozni, akkor ennek a két UNECE előírásnak kell eleget tennie, ami nem egy egyszerű történet. A két előírásnak a fókusz az egyiknek a kiberbiztonság, a másiknak meg a szoftverbiztonság, és ahogy említettük, ugye az autó egy guruló számítógépes komplex hálózat, tehát érthető, hogy egy ilyen úgynevezett homologizációs eljárás részeként kell eleget tenni ezeknek az UNECE R155 meg R156-os előírásnak. És ha ez nem lenne elég, akkor mellette megjelenik még az ISO per SAE 21434-es szabvány, amiből ugye az ISO-t meglehetősen jól ismerjük ugye egyéb vonatkozásban. A SAE az meg ugye az amerikai szoftvermérnökök egyesülete. Kettőjüknek van egy olyan közös szabvány, ez a 21434-es, amely a Cyber Security Management Systemről, tehát CSMS néven is szokták emlegetni, tehát egy olyan fajta kötelezettséget ró a járművek előállítóira, hogy típusjóváhagyást, tehát típusengedélyt anélkül nem lehet szerezni, hogy az adott gyártó ne tudná bizonyítani, hogy neki van egy olyan Cyber Security Management rendszere, amelyik megfelel ennek a 21434-es előírás. És ez nem csak a gyártó, tehát nem csak az OEM, hanem az összes beszállítói láncra ezeket. Úgy fogalmaznék, hogy nem tudunk eleget tenni szigetszerűen a történetnek. És ez általában igaz mindenfajta ilyen követelményrendszerre, hogy ez úgy nem működik, hogy én vagyok egy gyártó, és én vagyok a sziget, és én megfelelek,
mert nekem is van beszállítóm, meg nekem is van vevőm, a vevő is megfogalmaz követelményeket, én is megfogalmazok követelményeket a beszállítóimmal szembe, tehát ez egy olyan társas játék, vagy egy olyan játszma, amiben mindenkinek részt kell vennie. De azért az a 24-4-34 azért a beszállítói lánc, hogy mondjam, tetején azért az első pár levelnek azért eznek... Ott sokkal erősebben jelenik meg, mert nyilván ahol az elsődleges, hívjuk most innovációnak, vagy novumnak, ahol ez keletkezik, ott van szükség ennek az erősebb biztosítására. Nyilvánvalóan, de ezek a követelmények nagyon szépen lecsorognak az egyéb szintekre, úgyhogy ne lepődjünk meg akkor, hogyha autóipari beszállítóként ilyen ISO per SAE 21434-es követelményekkel is adott esetben megtalálnak minket. Főleg akkor ne csodálkozzunk, hogyha az a termék vagy alkatrész, amit mi előállítunk, az valamilyen módon szoftverrel integrált hardwareként jelenik meg a kedves vevőnknél, ahol ugye a szoftver szó kiejtésre kerül, ott rögtön kapcsoljon be ez a vészjelzés, hogy hoppá, akkor lehet, hogy nekem ezzel a dologgal is van feladatom. Említetted azt hiszem azzal mondtad, hogy sajnálatos módon, a hosszú életciklus, nem tudom milyen jelzőt használtál, hogy ugye egy autó élet görbéje, az az sokkal hosszabb, vagy több, mint mondjuk egy számítógépé, vagy valami, tehát... Igen, és hát vannak ugye a termékéletciklushoz kötődő kockázatok is. Ennek kapcsán egy friss statisztikai adatot hagy emlegessek. A jelen pillanatban a magyar autóállománynak az átlag életkora állítólag 16,4 év, ami elég csúnyán hangzik, és állítólag most ugye a most behozott használt autók ezt az állományt frissítik, tehát... használt autók frissítik. Használt autók frissítik a 16,4-et, talán 15 alá be fogunk csusszani idővel, de gondoljunk bele, hogy az autó, ami ma legyártatik, egy nagyon komplex, nagyon összetett szoftver háttérrel, ennek 15 év múlva is kvázi sérülékenységmentesen kell tudni működnie, hiszen fogják még használni ezt a terméket. Tehát gondoljunk bele, hogy ez azt jelenti, hogy itt egy olyan frissítési gyakorlatnak, egy olyan védelmi gyakorlatnak kell megjelennie a szoftverfejlesztés, illetve a szoftver-hardware integráció területén, aminek még 15 év múlva is működnie kell. Tehát kvázi egy élő dolog lesz, nem azon... Élőn kell tartani, és ugye mivel egy ma kiadott autó, az folyamatos kapcsolatban van műholddal, meg egyéb úton, módon az adott szoftvertermék előállítójával, frissítéseket kell rendszeresen kapnia, a frissítések nem mindig sikerülnek, bár ugye ilyenről még sose hallottunk, hogy egy frissítés ne lett volna sikeres. Irodai környezetben szerintem még ilyen soha nem fordult elő, ez csak az autóipar területén fordulhat elő. Tehát láthatjuk azt, hogy ez egy óriási kihívás, hogy ilyen hosszú távon meg tudjunk felelni dolgoknak, és ez ma már annyira vérévé vált tulajdonképpen az autóipari beszállítói körnek, hogy egy tegnapi beszélgetésemet tudom ezügyben idézni, ahol egy potenciális TISAX, illetve NIS2-es ügyfél mondta, hogy de nekem megvannak a mentéseim 15 évre visszamenőleg, mert mi ugye autóipar vagyunk. Tehát ez a dolog benne van a köztudatban, csak azt talán kevéssé, hogy tessék végig gondolni csak az elmúlt 15 évnek a fejlesztési eredményeit a szoftverpiacon, hogy ez mit jelent, milyen radikális változások és milyen új technológiák jelentek meg az információfeldolgozás területén, és nekem ezen a teljes életcikluson kell tudnom bizonyítani a megfelelőséget, és nem csak bizonyítani, hanem biztosítani is. Ugye ez egy nagyon lényeges dolog, mert ezeket a dolgokat nem az auditor cégeknek, meg a tanúsítóknak csináljuk, hanem igazából a kedves vevőknek. Tehát ezt sem szabad elfelejteni, hogy ezek a követelmények erről szólnak. Jó, sok mindenről beszéltünk, akkor egy gyors összegzés.
Igen, ahogy mondani szokták, rakjuk össze a big picture-t, és akkor onnantól tudjuk kibontani a továbbiakat. Ugye, ha én egy beszállító vagy gyártó vagyok az autóiparban, és hát sikeres szeretnék lenni, már pedig miért ne szeretnék az lenni, akkor tulajdonképpen 3 nagy pillérre kell alapoznom. Szoftver, hardware vagy integrált szoftver, hardware-ről beszélünk. Most már annyira gyakorlottak a kedves hallgatók, hogy nekik ezt már nem kell. Én egy disclaimert azért oda tettem. Jó, rendben. Van ugye ez az emlegetett UNECE R155, illetve R156-os, ez ugye egy törvényi hatósági kötelezettség, homologizációs eljárás, így fog rögzülni jól a fejekben. Akkor a második nagy csapás, ott a fűszert kell emlegetnünk, ugye az ASPICE-ot, tehát ennek kell tudnom megfelelni, és hát ugye van egy harmadik szint, ami az úgy is hívhatnánk, hogy a szervezeti garancia szintje, ez pedig a TISAX, amiről szintén a korábbi podcastban bővebben is szóltunk, tehát ha valaki ezzel kapcsolatban érdeklődik, akkor érdemes visszapörgetni arra a podcastra is, majd ott beszéltünk erről, és főleg a változásokról is. Illetve felkeresni a weblapunkat, mert mind az ASPICE-hoz, mind a TISAX-hoz tartunk oktatásokat, képzéseket, úgyhogy az ASPICE-nál asszesszorokat is képzünk egyébként, mert hogy nem tudom, tudtad-e, hogy ott az ASPICE-nál nem auditorok, nem auditokat csinálunk, hanem assessmenteket csinálunk. Egészen döbbenetes ez a nyelvi zsenialitás. Én is nemrégiben tudtam meg. TISAX-ban meg ugye véletlenül sem certificate szót használunk, hanem labelt. Igen, de hát ez muszáj megkülönböztetniük magukat. Tehát ebben tudunk segíteni, ilyenekben. Természetesen mindenkinek a jelentkezését, kérdését várjuk, és mindenre tudunk válaszolni, mindenre is. Mindenre is. Így van. Akár tanfolyami, akár tanácsadási projektek keretében is, hiszen ahogy említettem az első podcastban is, hivatásos rettegtetőként ez a hivatásom, hogy egy ilyen jellegű úton támogassuk kedves ügyfeleinket. Köszönjük a megtisztelő figyelmet ezúttal is. Köszönjük szépen, akkor ez volt a Cybersecurity második része, ami a termékre vonatkozott, vagy termékkel kapcsolatos. Köszönjük, hogy velük tartottatok. Sziasztok! QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.